korszerűsítés, 3 ütemben kívül-belül felújítják a megyeházát. Évadnyitó az előadások mellett a rezsiköltségek kigazdálkodása lesz a legnehezebb feladat a színházban. Technika ördöge, különleges interaktív tárlattal várja látogatóit a Kállai gyűjtemény. Elkezdődött a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei közgyűlés és a megyei kormány hivatalnak otthont adó megyeháza felújítása. A több mint 100 éves épületet 3 ütemben korszerűsítik. Köszöntöm Önöket, ez a Kölcsei Televízió híradója. Az első mintegy 500 millió forint értékű beruházás július elején kezdődött. A második szakaszban az épület energetikai korszerűsítése indul el, várhatóan a következő évben. Arra jelenleg 750 millió forint áll rendelkezésre, zárásként pedig kívül-belül megújul majd a 130 éves épület. 130 évvel ezelőtt 1892-ben tartották az első ünnepi közgyűlést a megyeházán, amelyet az eklektikus stílusban alkotó Alpár Ignác tervei alapján építettek fel csak nem egy év alatt. Az épület azóta is Szabolcs-Szatmár-Bereg megy egyik legjelentősebb építménye, amely országos viszonylatban is többek szerint a legnagyobb megyeháza. 1908-ban az épület északi, főispáni lakás feletti részén a tetőszerkezet tüzet fogott, és a tűz átterjedt a díszterem felső részére is. Így a boltozat beszakadt, de a helyreállítás után ennél nagyobb jelentős kár nem érte. Ettől függetlenül a több mint 100 éves tetőszerkezet elérkezett abba a korba, amikor már jelentős rekonstrukcióra szorul. A megyeháza épülete Szabolcs-Szatmár-Bereg megyének az egyik legszebb középülete, és bizony felújításra szorul. A megyei önkormányzattal közösen, akikkel lakjuk ezt az épületet, abban állapodtunk meg, hogy 3 ütemben szeretnénk ezt végrehajtani, és ami jó hír, hogy az első ütemre a támogatást azt megkaptuk a kormánytól. Gulyás Gergely miniszter úr személyesen járt el abban, hogy egy 500 millió forintos támogatási keretből az első és a legfontosabb lépés a tetőfelújítása az megtörténhessen, és utána 2 további ütemben pedig szeretnénk, hogyha az egész épület meg tudna újulni a következő években. A felújítási munkálatok műszaki ellenőre szerint a megyeháza a kor csúcs technológiájával épült meg, amelyet az is bizonyít, hogy a tetőszerkezet ennyi éven keresztül képes volt épségben maradni. Eredetileg természetes palával volt fedve ez az épület, ez sem minőségben nem érhető már el, mert közel 100 évig szolgált az a természetes pala, amit annak idején fölraktak, sem anyagilag egyszerűen lehetetlen lenne ezt az eredeti anyagot föltenni. Viszont a ma szokásos műemléki környezetbe használt anyagokat próbáltuk ebbe betenni, és azok közül is a legelfogadottabbakat és a legjobb minőségűeket, így például festett alumínium lemez tetőfedanyag kerül föl. Ugye a manzárt tetőszerkezetre is és a nyeregtetőre is ugyanaz az anyag kerül föl. Az alacsonyabb hajlásúra egy egyszerű síklemez korcolt fedés kerül. A meredekebb hajlású tetőrészeken pedig a palafedésre nagyban hasonlító úgynevezett aluzsindej kerül föl, ami egy rendkívül igényes, nagyon szép nemes anyag. Amit lehetett, saját erőből eddig is megtettek, mondta el Sesták Oszkár, aki emlékeztetett az Alpár Ignác terem nem régiben történt felújítására, amelyet a megyei önkormányzat saját forrásból finanszírozott. Így néztek ki korábban a megyeháza nyílászárói, amelyeket szintén kicseréltek, jövőre pedig több mint 700 millió forint értékben korszerűsítik az épületet. Az energetikai korszerűsítésre talán már mondhatom, hogy megvan a pénz, megvan a kedvező területi operatív programból finanszírozott döntés, amelynek ugye egyébként a megyei önkormányzat a gazdája. Itt 750 millió forintot nyertünk már a minisztérium, illetve az Európai Unió pályázatán, amiből ez a bizonyos energetikai rekonstrukció reményeink szerint jövőre elkezdődhet. Sesták Oszkár elmondta, a megyeháza külső és belső rekonstrukciója egyaránt kormányzati forrásból valósul meg, az energetikai felújításra azonban már tudnak Európai Uniós forrásokat is bevonni, amit jövőre meg is tesznek. A felújítás harmadik szakaszában a megyeháza épületének teljes rekonstrukciója szerepel, amely egyelőre a tervezés fázisában van.
Évadnyitó társulati ülést tartott a Móricz Zsigmond Színház, Kirják Róbert, a teátrum igazgatója ismertette a nyári időszak és a Vidor Fesztivál eredményeit. Elmondta, hogy ugyanaz energia árak emelkedése nehéz helyzetet teremt az új évadban, de költségcsökkentéssel és a bevételek növelésével megpróbálják megoldani a problémát. Az igazgató köszöntötte az új művészeket és az intézményben több évtizede dolgozókat, valamint beszámolt az új évad feladatairól. Mészáros Árpád Zsolt kollégáival együtt figyeli Kirják Róbert beszámolóját a színház nyári sikereiről. A teátrum igazgatója elmondta, az idén közel 10 000 néző vásárolt jegyeket a Rózsakert szabadtéri színpad előadásaira, amelyek közül 5 a színház saját produkciója volt. Az évadnyitón elhangzott, sikeres volt a Vidor Fesztivál is, a jegyeladások 2 000 000 forinttal növelték az intézmény bevételét. A rezsidíjak emelkedése nehéz helyzetbe hozhatja a színházat is. Az új évadban várhatóan a költségek 25%-át teszik majd ki a közüzemi számlák a korábbi 6-7% helyett. Legfőképpen egy nagyon sikeres évadot kell bemutassunk a nézőinknek, de ami ott van a fejünkben, az a megugró energiaárak problémájának a kezelése. Ez részben költségcsökkentéssel, részben bevételnöveléssel érhető el. Ezen nagyon keményen dolgozik a színház vezetése. Kirják Róbert köszöntötte a színházban 40, 30 és 20 éve dolgozó alkalmazottakat. A társulat új tagokkal is bővült. A fiatal művészek az elmúlt 2 évadban gyakorlati idejüket töltötték a teátrumban, ettől az évadtól kezdődően pedig állandó tagjai lesznek a színháznak. Horváth Illés hívott minket, hatunkat az osztályból, és az Édes Charity volt az első előadás, amiben együtt szerepeltünk, ami már rögtön egy egészen különleges élmény volt megtapasztalni azt, hogy milyen itt a közönség, milyen itt a társulat, a közösségi élet, hogy hogy szeretik egymást az emberek, hogy hogy vigyáznak egymásra, hogy hogy segítettek nekünk, amikor ide kerültünk még kisfiatal egyetemista hallgatóként, és a legcsodálatosabb dolog, hogy most már diplomás színművészként, a társulat tagjaként folytathatom itt a munkámat. Az évad első előadása szeptember 10-én a Spamelot, avagy a Gyaloggalop című musical nagy színpadi bemutatója lesz, ezt követi majd a Jó estét nyár, Jó estét szerelem a Krúdy Kamara színpadon. Gyógytornász, kesztyű, Lego robot vagy mesterséges intelligenciával rendelkező kutya. Többek között ezekkel is találkozhatnak a látogatók a Kállai gyűjteményben. Szeptember 10-én ugyanis ismét megtartják a Technika Ördöge című rendezvényt. A Kállai gyűjtemény és a kiállításai leginkább a középkorosztályt és azokat vonza, akik érdeklődnek a komoly történelem iránt. Különböző foglalkozásokon azonban a fiatalabbak is egyre gyakrabban megfordulnak a múzeumban. Látogató számot tekintve a Kállai gyűjtemény idén már csúcsot döntött. Működése óta 2022-ben fogadták a legtöbb vendéget. Ehhez nagyban hozzájárult a múzeumok éjszakája is. A mai embereket, az általános iskolás gyerekeket, a középiskolásokat és meg az idősebbeket is nagyon érdekli az az innováció, ami a robotikában van benne. Nyilván ez egy nagyon erős tudásbázisú fejlesztési anyag, ami akár a nyíregyházi szakközépiskolákban is megvan és indul, de nyilván ezt cégek is használják, és most lesz ennek egy kicsit felújított változata, sok új újdonsággal, amit megtekintünk. Nem csak ezekkel az innovációkkal, magával a Kállai gyűjteménnyel is megismerkedhetnek a látogatók. Ezért kettős célja van a Robotika 2.0 nevet kapott rendezvénynek. Tulajdonképpen ugyanaz a célja, mint a június 25-i Múzeumok Éjszakája programnak, hiszen a Robotika 1, most pedig a 2.0 fog megvalósulni szeptember 10-én. Sok látogatónk volt, és a látogatók akkor kérték, hogy ha iskolai oktatási időben ezt meg lehetne ismételni, szívesen jönnének. Így esett a választás szeptember 10-ére, és most a Robotika 2.0-val szombaton 16 órakor nyitjuk a kaput. A Bánki Robot Team régebbi fejlesztései mellett az új, már nemzetközi sikereket is elért innovációit is elhozza. Ilyen például a gyógytornászkesztyű. Sőt, a látogatók akár helyben is készíthetnek majd saját eszközt. Ez egy viszonylag kis egyszerű elektronikai, hát hívhatjuk kütyűnek, egy ilyen kis villogó áramkör. Ezt azért gondoltuk, hogy elhozzuk, hogy lássák azt is a látogatók, hogy milyen háttérmunka szükséges ahhoz, hogy egy ilyen eszköz elkészüljön. Ugye itt mindig, amikor
amikor elkészül egy elektronikát is tartalmazó eszköz, akkor beburkoljuk. És nem látszik, hogy mögötte mik azok az alkatrészek, amik működtetik az egészet. Talán egy picit ezzel betekintést is lehet nyerni majd ebbe a folyamatba is. A technika ördöge Robotika 2.0 szeptember 10-én délután 4 órától várja az érdeklődőket a Kállai gyűjteményben. Országos állatvédő iskola 2022 elismerést kapott nemrég a Nyíregyházi Arany János Gimnázium általános iskola és óvoda Szabó Lőrinc tagintézménye. Az Állatorvosi Egyetem azért adományozta ezt a címet, mert a Sóstóhegyi iskolában bő egy éve állatsimogató működik. Rusznyák László, az intézmény vezetője 35 perc című műsorunkban azt mondta, fantasztikus hatással van az állatsimogató a diákjaikra. Mintha egy tanyasi udvarban lennének a gyerekek, pedig iskolában vannak, a Nyíregyházi Arany János Gimnázium és Általános Iskola Szabó Lőrinc tagintézményében. Másfél éve merült fel elsőként az állatsimogató létrehozásának gondolata, majd az ötletet tett követte, és egy éve létrejött a különleges udvar. Azóta az iskolába járó gyermekek folyamatosan gondozzák a házi állatokat, amelyeket a Nyíregyházi Állatpark kölcsönzött az intézménynek, mondta 35 perc című műsorunkban Rusznyák László tagintézmény vezető. Ezek az állatok minden nap, hétvégén mindig minden nap törődést igényelnek, és hát minden nap adnak olyan nagyon fantasztikus interakciókat is a gyerekeknek, amit mondjuk egy alkalmi látogatással nem tudnának megtenni. Hogy a mi gyerekeink azok, hogyha kell, megfejnek egy kecskét is, ha szeretnék, de összeszedik a tojásokat is, hogyha szükséges, tehát ezekre is megtanítjuk őket, hogy igazából ez egy az állatokkal kapcsolatos fenntarthatóság, ez egy nagyon fontos dolog. Az állatsimogató annyira népszerű, hogy már nem beiskolázási, hanem sokkal inkább túljelentkezési problémákkal kell az intézménynek szembenézni. Az elmúlt hetekben kiderült, nem csak a diákok és a szülők, hanem a szakma is elismeri az ott zajló környezeti nevelő munkát, hiszen megkapták az Állatvédő Iskola 2022 címet. Ez egy országos elismerés, 3 iskola kaphatja meg az egész országban, és ugye mi még elsőként tudtunk ezen a pályázaton indulni, van, aki már, hogy 3 éve létezik ez a pályázat, tovább hamarabb is el tudott indulni, de mi szinte berubbantunk ebbe az országos évvonalba ezzel az állatokkal kapcsolatos állatvédő, állatsegítő, úgymond intézmények közé, úgyhogy ez egy nagyon nagy elismerés, amit az Állatorvosi Tudomány Egyetemen rektor úrtól, Soltony úrtól vettünk el, professzor úrtól, úgyhogy ez óriási megtiszteltetés, és azt gondoljuk, hogy ez egy olyan lehetőség a későbbi kibontakoztatásra, és olyan elismerés, amit ők már ott látnak, hogy tényleg érdemes ezt a munkát folytatni, meg érdemes volt eddig is megtenni azokat a nagyon fontos alapozó lépéseket, erőn felül vállalt hétvégi munkákat, amik tényleg ez egy igazi elismerés számunkra. Eredményeikről és programjaikról közösségi oldalaikon is beszámolnak. Most azt tervezik, hogy ha lehetőségük nyílik rá, bővítik az állatsimogató területét és a benne élők létszámát is. Hatalmas többletkiadásokat jelenthet a jelentkezőknek a napelem pályázat a Jobbik megyei frakciója szerint. A párt képviselői arról beszéltek, úgy értesültek, hogy csúszott a pályázatok első körének bírálata, ezért azt hallották, hogy volt, hogy a kivitelezők már nem vállalták el a munkát a szerződésben foglalt árral. Adorján Béla arról beszélt, a sok esetben plusz 25%-os különbözetet ezek a cégek a magánszemélyektől kérik el, így komplex beruházás esetén a pályázónak 1,5-2 millió forintot kell ráfizetnie az energetikai korszerűsítésre. Azt követeljük, hogy minek utána nem a pályázó hibázott, nem a beruházó hibázott, a felelős kivitelező, hanem a kormány hibázott azzal, hogy időben nem teljesítette az elbírálási követelést, ezért ezt a költségnövekményt a kormány pótolja. Hasonlóan egyébként a megyében nagyon-nagyon sok esetben elfogadott települési pályázatoknál, a topos pályázatoknál rendre fogad el a megyei közgyűlés és az irányító hatóság a településeknek, a települések által benyújtott költségnövekményi pályázatot. Ugyanezt a módszert kívánjuk javasolni a kormánynak. Köszönöm.
Pénteken és szombaton a Sitku Ernő emléktornán láthatják először a szurkolók a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks új csapatát. Pető Ákos együttese pénteken 18 óra 30 perckor a budapesti Honvéd ellen lép pályára a Continental Arénában, majd másnap a Szolnok, majd a Debrecen lesz a Kék Cápák ellenfele. Részben átalakult szakmai stáb, jelentősen átalakított játékos keret. Két hiányzó kivételével valamennyien ott voltak a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks idénnyitó sajtótájékoztatóján. Pető Ákos és Szollár Gergő az állandóságot képviseli, új másodedzőként viszont a spanyol Alberto Onya segíti a vezetőedző munkáját. Darius Perry, Jace Hillsman, Marek Dolezaj, Fazekas Csaba és Kass Balázs szerződtetését már korábban bejelentette a klub. Most kiderült, hogy a 20 éves, 208 cm magas Tóth Gergő Debrecenből egy évre kölcsönbe került a Cápákhoz, és az is, hogy Ty Gross helyére már is új légiós érkezik. Nyilvánvalóan senkinek nem jó, főleg ilyenkor, de én annak híve vagyok, hogy még most derüljön ki, hogyha valami nem klappol, mint évközben, az sem a játékosnak, sem nekünk nem jó. Úgyhogy gyakorlatilag 2-3 napon belül kiderült, hogy sajnos Ty Gross az orvosvizsgálaton nem tudott átmenni, úgyhogy helyette érkezik egy új játékos, Jordan Williams személyében, aki angol nemzetiségű, korábban egyszer már válogatottban is pályára lépett, a London csapatától érkezik. Én alapvetően úgy érzem, hogy egy talán jobb játékos sikerült így igazolnunk, de hát erre nem voltunk felkészülve. Valamilyen szinte megzavarja ez a felkészülési menetrendet, hiszen nem tudunk teljes csapattal készülni. Két felkészülési meccsen már túl vannak a Cápák. A MASZ elleni győzelmet a szlovákiai Igló elleni vereség követte, ennek ellenére a vezetőedző nem volt elégedetlen a látottakkal. Egyik meccsről a másikra is nagyon sokat fejlődtünk. Valóban, ami kicsit hiányosunk volt az első meccsen, hogy nem volt igazán jó szerkezetünk a változás miatt. Második mérkőzésen már Marek Dolezsaj személyében azért volt plusz egy magas emberünk. Máshogy néztünk már ki. Úgy gondolom, hogy az újabb érkező magas emberrel meg már abszolút nagyon jól fogunk kinézni. Remélem, ha ugyanilyen jól fogunk tudni majd ebben a szerkezetben is dolgozni, mint eddig, akkor nagyon pozitív leszek. Eddig abszolút nagyon jó benyomások vannak, tényleg nagyon jól kommunikálnak egymással, külföldiek, magyarok. Most mondanám, hogy a fiatalok öregek, de igazából öreg annyira nincs, talán Szobi Dániel van egyedül 30 év felett. Nagyon pozitív, nyilván ott kell lenni, visszagelni, ha bizonyos szituációban őket fogni, mert túl nagy energiát tennének bele, vagy túl sok felesleges energiát tennének bele bizonyos dolgokba. Ezt nekünk kontrollálni kell, edzőknek, meg a vezetőknek, de én abszolút meg vagyok elégedve eddig a srácokkal. Bazsó Bruno az 5. nyíregyházi idényére készül. A 27 évével a csapat második legidősebb játékosának számító kosaras bízik abban, hogy gond nélkül elérik a vezetőség által kitűzött célt, ami ezúttal is a biztos bennmaradás jelenti. Mondhatjuk, hogy most én vagyok az egyik legidősebb, igazából ez csak felelősségben más, úgy gondolom, hogy ugyanazt kell tennem, mint eddig az előző években, úgyhogy különösebben nem készülök rá, próbálom a legjobb teljesítményemet nyújtani. A Sitku Ernő emléktornán pénteken 16 órakor a Szolnok találkozik a Debrecennel, a Nyíregyháza budapesti Honvéd mérkőzés 18 óra 30-kor kezdődik. Másnap a két vesztes a harmadik hely megszerzéséért, a két győztes pedig a döntőben lép pályára a Continental Arénában. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Elkezdődött a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés és a megyei kormányhivatalnak otthont adó megyeháza felújítása. A több mint 100 éves épületet 3 ütemben korszerűsítik. Az első, mintegy 500 millió forint értékű beruházás július elején kezdődött. A második szakaszban az épület energetikai korszerűsítése indul el, várhatóan a következő évben, arra jelenleg 750 millió forint áll rendelkezésre. Zárásként pedig kívül-belül megújul majd a 130 éves épület. Évadnyitó társulati ülést tartott a Móricz Zsigmond Színház. Kirják Róbert, a teátrum igazgatója ismertette a nyári időszak és a Vidor Fesztivál eredményeit. Elmondta, hogy ugyanaz energia árak emelkedése nehéz helyzetet teremt az új évadban, de költségcsökkentéssel és a bevételek növelésével megpróbálják megoldani a problémát. Az igazgató köszöntötte az új művészeket és az intézményben több évtizede dolgozókat, valamint beszámolt az új évad feladatairól. Gyógytornász kesztyű, legórobot vagy mesterséges intelligenciával rendelkező kutya. Többek között ezekkel is találkozhatnak a látogatók a Kállai gyűjteményben. Szeptember 10-én ugyanis ismét megtartják a Technika Ördöge című rendezvényt.
Szeptember 7-én szerdán a Kölcsei Televízió híradóját látták, csütörtök este ismét várjuk majd Önöket a megye legfontosabb történéseivel. Nézzenek minket akkor is, viszontlátásra! Szerdán éjszaka borult idő várható, de csapadék nem valószínű, a hőmérséklet 17 és 21 fok között alakul. Csütörtökön napközben marad a borult felhős idő, a hőmérséklet viszont nyárias lesz, akár 30 fokig is felkúszhat a hőmérő higanyszála. A hétvégén várható több csapadék, a hőmérséklet pedig 8-10 fokkal lesz alacsonyabb, mint ezekben a napokban.